Sziasztok, én Zahár Milán vagyok a Sziklakórház Atombunker Múzeumból. Én pedig Varga Ákos. Itt a múzeumban rengeteg orvosi eszközt őrzünk, amelyek közül némelyik egészen hátborzongató, míg mások teljesen hétköznapinak tűnnek. Emellett azonban néhány olyan eszközünk is van, amelyek személyes történeteket őriznek. A mai videóban egy különleges gyűjteménnyel fogunk foglalkozni, dr. Zeibiger András hagyatékával. Zeibiger András az egyetlen olyan orvos a kórház történetében, aki mind a II. Világháború, mind pedig az 56-os forradalom idején itt volt helyettes főorvosként. Egyébként ezeket az eszközöket a lánya találta a házuk padlásán, s nekünk adományozta. E tárgyak egy kihívásokkal és fordulatokkal teli praxis során gyűltek össze. Egyetemi évei alatt Zeibiger András a Szent Rókus Kórház nőgyógyászati osztályán dolgozott, majd az Egyetemi Törvényszéki Orvostani Intézetben volt gyakornok, ahol nem csak boncolt, hanem kriminológiai kutatásokban is részt vett. 1939-től dolgozott sebészként a Szent István Kórházban, azonban a háború alatt katonai szolgálatra is elvitték, megjárta a keleti frontot. 1944 áprilisától dolgozott a Sziklakórházban, egészen 1945 nyaráig. Az itt látható eszközök nagy részét viszonylag könnyű felismerni, szikék, ollók, fecskendők, de azért akad néhány, melyek kérdéseket vetnek fel, leginkább ezek a dobozkák. A halálfejes jelzés miatt hathat bizarrul, de nem méregpasztillákról van szó természetesen. Higanytartalmú vegyületet tartalmaz, a higany mérgező hatása miatt kerülhetett a dobozra a figyelmeztető jelzés. A sebészeti eszközökön kívül megtalálhatók itt a gyűjteményben a magánpraxis kellékei is. Zeibiger András hosszú évekig nem dolgozhatott kórházban a II. Világháború után, ekkor magánrendelésből tartotta fenn magát. 1949-ig viszont egyáltalában nem praktizálhatott, receptjeit sem fogadhatták el a gyógyszertárakban. 1952-től dolgozhatott újra sebészként. Az 1956-os forradalom idején Zeibiger végig a Sziklakórházban volt, ekkor már családjával együtt települt le ide. Felesége könyörgött neki, hogy hagyják el az országot, hiszen attól tartott, hogy ismét meghurcolják a férjét. Ez az aggodalma egyébként egyáltalán nem volt alaptalan. A legnehezebb időszakokban a család sok segítséget kapott a várnegyed lakosaitól, hiszen rengetegen voltak hálásak neki. Élelemmel, valamint sokszor anyagilag is segítették őket. Zeibiger András és családja a közeli Úri utcában laktak. Amikor már fekvőbeteg volt, ágyát a Sziklakórház felé fordítatta. A lányainak rendkívül sokat mesélt a II. Világháború időszakáról, illetve az 56-os forradalomról is. Személyre a mai napig is nagyon sokan emlékeznek a vári lakosok közül. Ha szeretnétek személyesen is látni Zeibiger András hagyatékát, gyertek el hozzánk, még több érdekes videóért pedig iratkozzatok fel csatornánkra. Köszönjük, hogy ma is velünk tartottatok. Sziasztok!